A sikertelen tavalyi osztályozó után is a futball NB2 lehet változatlan a célja a Budaörsnek, amely előtt az Élovas Csákvár jelenleg 9 ponttal vezet az NB3-ban. Az őszi teljesítmény miatt a kispadon váltottak, elment Báránya Zsolt is a csapattól, de maradtak még bőven az élvonal alatt megjárt focisták. A tavasz kilátásairól az új vezetőedzővel, Albert Flóriánnal, ő a Fradi játékos megfigyelőinek koordinátora is, szóval vele beszélgetünk is, Argyelán Gábor klubigazgatóval. Jó reggelt kívánok, szervusztok! Jó reggelt. Gábor, kezdjük ott, hogy eltökélt szándék, változatlan ez az NB2? Igen, eltökélt szándékunk, mindent meg is teszünk érte. Azt hiszem, hogy nyugodtan mondhatom, hogy az egész város mögöttünk áll ebben. Bizonyítéként hadd mondjak annyit, hogy a város önkormányzata közel majdnem 1 milliárdos sportcentrum fejlesztéshez már előre biztosította az önerő részt, amit tavaly támogatás igénybevételével szeretnénk megvalósítani. Én úgy gondolom, hogy mindent megteszünk annak érdekében, hogy a csapat behozza ezt a 9 pontos hátrányt, tehát a már bevezetőben említett változások is ezt a célt szolgálják. Nagyon bízunk benne, hogy sikerülni fog. Az, hogy ugye jól indult a bajnokság, az élre is állt a csapat, aztán, hogy október második felére megtört a lendület, utána végül is elemeztétek, hogy mi volt az oka ennek a hanyatlásnak? Igen, ez sajnos tényleg egy nagyon nagy törés volt, hiszen az utolsó 7 meccsen a megszerezhető 21 pontból mindössze 4-et sikerült begyűjteni. A legfájóbb az, hogy egy előre hozott tavaszi meccset is, az egyik nagy rivális a BKV előre ellen is elvesztettünk. Mondhatni, hogy ez majdnem mínusz 6 pontot is jelentett így. Nem tudni az okát, sajnos ez egy mély eredménytelenség volt, és hát nagyon bízom benne, hogy sikerül ezt ledolgozni. Na, hogy mi volt az oka, nem tudom. Valami eltört a vezetői stáb, már a szakmai vezetői stáb és a csapat között. Nem volt összhang, nem sikerült a fiúkat a pályán olyan módon presszionálni, hogy eredmény legyen, és hát ez vezetett sajnos ahhoz, hogy váltani kellett. Edzőváltáshoz. Igen. És akkor itt jött a képbe Flóri. Igen. Hogyan? Hát ez a szakma azért egy zárt kör, és információk alapján kiderült, hogy nincs jelenleg edzői munkája. Kölcsönösen kerestük egymást, és nagyon remélem, hogy ez egy sikeres együttműködés lesz. Nem csak fél évre, hanem mi hosszabb távra gondolkodunk ebben a kapcsolatban. És hát nem titok, hogy egy ilyen kis csapatnak mindig sokat jelenthet egy nagy csapat, ha van a háttérben, és hát szeretnénk azt is erősíteni, hogy a Fradival egy szakmai kapcsolat erősödjön meg. Akkor ez a kontinuitás, a fradizmus ez megmarad, sőt erősödik. Igen, hát zöld-fehér a színünk már, bocsánat. Igen. Flóri, nem sokat haboztál ezen? Kellett, mivel hogy nekem van egy állásom a Ferencvárosnál. Na igen, ez az. Viszont volt egy óriási hiány bennem. Tehát én szerettem volna mindenféleképpen pályán dolgozni. Szerettem volna visszatérni az öltözőbe, tehát nem csak gyerekeket, hanem felnőtteket is. És mondom, hogy volt bennem egy kisebb fajta bizonyítási vágy, ha ne adj Isten, majd egyszer felmerül a nevem egy NB1-es csapatnál, akkor mégis ne azt mondják, hogy hát az irodában ül, mert végülis ez majdnem félig irodai munka, amit eddig csináltam, amikor is pályán vagyok és dolgozom. Ezek szerint akkor ez úgy nézett ki, hogy a dolog izgatott, de a Ferencváros játékos megfigyelői hálózatának vezetése mellett, hogy azt tovább tud vinni, kellett egy engedélyt kérni. Hogyne, persze. Ezt láthatóan megadták könnyedén, nem? Hála Istennek, igen, megkaptam, úgyhogy ez köszönet a Fradi elnökének, a Batov Gábor úrnak emiatt. Akkor ez most azt jelenti, hogy igencsak el vagy foglalva. Hát el vagyok foglalva, de én örülök neki, tehát én szeretem, hogyha így el vagyok foglalva, nincsenek üres járataim, mert természetesen figyelem a nagy csapat munkáját, ott van az egész Ferencváros utánpótlása, ott van, majdnem azt mondom, hogy Magyarország utánpótlása, mivel mindenhol kell menni különböző tornákra, versenyekre, mérkőzésekre, és emellett van egy csapatom, amire azt mondom, hogy most a tudásomnak a 100%-át próbálom adni, ahhoz, hogy a csapat visszakerüljön az NB2-be. Hát ilyen éleszemű megfigyelő mellett számíthat a Budaörs tehetségek odakerülésére, nem? Igen, nagyon bízunk benne, bár megmondom őszintén, és ezt mondom, a Flóri is meg tudja erősíteni, hogy nekünk egy elég komoly utánpótlás nevelő bázisunk van. Jelenleg is az első keretben játszik 3-4 olyan játékos, aki meghatározó szerepet tölthet be a tavaszi szezonban is, és ősszel is már a csapattagjai voltak. Közel 200 gyerekünk van, akit versenyeztetünk a 13 év fölött, illetve van egy nevelőegyesület Budaörsön, aki a kisebb gyerekekkel foglalkozik, mindezt a mi sportcentrumunkban jó részt. És hát persze természetesen sokat jelenthet egy ilyen szakmai kapcsolat, hogyha olyan tehetség van, aki ott a Fradinál mondjuk kevesebb játék lehetőséget kap,
az Budaörsön sokat segíthet a csapatjátékában. De hát ezt majd a szakemberek döntik el. Flóri, ugye Budaörs elég sportos hely, ott van az asztalitenisz, ott van a kézilabda, ott vannak ezek a futballambíciók. Te mit találtál ott, milyen közegbe csöppentél? Hát én már régebb óta ismerem a Budaörsöt, tehát tudtam, mivel együtt végeztem eleve a prolicenszemet is a Lucsánszki Gabival, vagy a Tomival. De ott játszottak nagyon sok régi játékosunk, tehát a mostani keretben is azért van egy Rajnai, egy Lászka, egy Jovánczai, tehát akik Fradi nevelésű, Lackovics Donát. Tehát azt mondom, hogy ez egy kis sziget Magyarországon, egy borzasztó jó földrajzi fekvéssel rendelkező hely, ahol lehetne bővíteni azt a környéket, tehát behozni oda a fiatalokat. Tehát én azt mondtam, hogy mivel elváltam a nagy csapatot, de szeretném egy picit az utánpótlás is felügyelni, tehát föl lehetne virágoztatni Budaörsön az utánpótlást, tehát ezek a kis műhelyek hiányoznak ahhoz, hogy minél több gyerek elkezdjen sportolni, tehát hogy minél több gyerekből tudjunk választani. És ez most nem azt jelenti, hogy pont effektív a Fradi, mert nem csak ez a lényege, hanem bármelyik ügyes gyerek bárhol megtalálja azt a szeretetet a sportba, a futball iránti alázatot, hogy eljusson egy felnőtt szintre, tehát hogy megtalálja az álmait. Na hát akkor itt eléggé komplex és komoly tervek vannak, nézzük a felnőtt csapatot. Ennek a bizonyos 9 pont hátránynak a ledolgozását te vállalod, de lehetségesnek tartod-e tavasszal? Ez nem kevés. Hát ha nem vállaltam volna, akkor nem mentem volna oda. Tehát egy szerencsém, hogy mindig a bajnokságért küzdöttem. Tehát én már gyerekkorom óta megszoktam, hogy a Ferencvárosnál mindig az volt a cél, hogy bajnokságot nyerjünk. Tehát mindig az első hely. És ez tényleg egy olyan motiváció, ami egy kicsit fölmérve az NB3-nak a szintjét, tehát hogy milyen játékerőt képvisel a keret, illetve a többi csapat. Én azt mondom, hogy ha azt a munkát viszont látjuk, amit mi belerakunk a csapatba, akkor van esély arra, hogy fölkerüljünk. Bárányos Zsolt távozása. Miről volt itt szó? Ki küldte előtt, magától? Szóval mi van ennek a távozásnak a hátterében? Hát először is nem csak a Bárányos Zsolt ment el, még rajta kívül 2-3 meghatározó, szabad így mondanom, meghatározó játékostól is elváltunk. A Bárányossal tulajdonképpen úgy gondoltuk, hogy talán, hogyha ő nincs már nálunk tovább, akkor könnyebb lesz egy szellemiségváltás, egy játékstílusváltás. Békében is jó kapcsolat megmaradt, tehát békében váltunk el egymástól. Úgy gondoltuk, hogy ha jön egy új szakmai stáb, jönnek új játékosok, akkor talán az ő jelenléte nem biztos, hogy továbbra is dotálni vagy dominálni tudja az ott maradt játékosokat. Úgyhogy ez volt mögött, tehát semmilyen személyi konfliktus nem volt. Elment a szakmai vezetés, elment ő is, és mondom, hangsúlyozom, elmentek még rajta kívül mások is. Flóri, te mennyire vagy híve a gyors és merész fiatalításnak? Hogy mondjam, meg kell találni az optimális egyensúlyt, tehát föl kell ismerni a csapatot, a keretet, és azon belül én is szeretem a fiatalokat, de nem, hogy mondjam, tehát normális arányban az idősebbekhez képest. De hál' Istennek Budaörsön nagyon sok fiatal van. Én azt mondom, hogy inkább a magyaroknak szánok, tehát én abszolút külföldit, még hogyha NB2-esek leszünk, nem nagyon szeretnék látni a keretbe, tehát igazis a magyar fiataloknak kell, hogy jövőt biztosítson bármelyik NB2-es klub, aki egy úgynevezett lépcsőfokot, tehát egy ugródeszkát képez a nagy csapat és a... Mert ugye Krisznek te határozott véleménye vagy ebbe a hány légióst a magyar bajnokságban. Azt mondod, hogy minél hamarabb inkább a magyar fiatalok kapjanak lehetőséget. Hogyne, hát most nem azt mondom, hogy vezessék vissza a mi időnkbe, de akkor úgy volt, hogy 3 lehetett egyszer a pályán. És van most egy ilyen mozgalom, úgyhogy... Hát hála Istennek igen, mert ezt még, ha jól tudom, 4 évvel ezelőtt fölterjesztettük, tehát ott egy utánpótlás konferencia, vagy értekezett Fehérváron, és ott ez elhangzott, hogy jó lenne, mert hiába kezdjük el nevelni, hiába nőnek ki az akadémiák országos szinten, tehát a gyerekek nem fogják megtalálni. Most azt, hogy megint visszaminősítjük őket NB3-ra, tehát a nagy csapatoknak a úgynevezett tartalék csapatai NB3-ba mehetnek, így az a fejlődési görbéjük egy picit visszafele csorbul, tehát nem biztos, hogy az a szint nekik elég. És elkezdenek kapkodni, és össze-vissza elkezdenek menni különböző klubokba. Budaörsön most a te véleményed szerint az a keret, amivel dolgozhatsz, amit kaptál, az megüti most az NB2-es szintet? Én bízom benne, hogy megüti. Tehát még mindig, tehát még tudtunk szerezni egy belső védőt, még nagyon szeretnék egy középpályást, hogyha találok, tehát az utolsó pillanatig kivárunk, tehát az átigazolás utolsó napjáig, mert ilyenkor dőlnek el az, hogy esetleg NB1-es csapatoknál nem lesz egy olyan csúnya szóval lepattanó játékos, aki lát fantáziát abba, hogy egy ilyen nyugodt körülmények között, mert azt el lehet mondani, hogy Budaörsön nyugodt körülmények vannak, sosincs csúszást, mindent megtesznek a vezetők, a pályák, az öltözők, tehát minden körülmény adva van arra, hogy a játékos tovább tudjon fejlődni. Remélem a szakmai munka is. És milyen lesz ennek a csapatnak a stílusa, a játék stílusa, amit te vezetsz?
Hát a játék stílusa, most azt mondom, hogy én egy rendszert szerették nagyon jól begyakorolni náluk, tehát nem azt mondom, hogy hibapont nélkül mindig van hibapont, de azt tökéletesen játszok, és ahhoz próbálom megtalálni azokat a játékosokat, akik tudnak kreativitást biztosítani előre, mert amit láttam az őszi szezonban, ott majdnem végig a Budaörs dominált, tehát mindenki visszaállt a Budaörs ellen, egy felállt védelmet kell föltörni. Tehát azt mondom, egy picit hasonló, mint a Fradi. Tehát a Fradián is mindenki visszaállt, tehát amikor ott voltunk edzők, vagy az utánpótlás, akkor egy kicsit hasonló. Tehát nem kell teljesen új dologba belenyúljak. Uh-huh. Gábor, ha tegyük föl, de nem engedjük meg, hogy ez idén nem jön össze, akkor is ez az együttműködés hosszú távú. Igen, az elején már mondtam, hogy mi ezt egy hosszú távú kapcsolatnak tekintettük, amikor megállapodtunk. Igen, akkor neki megyünk még egyszer, már sokat szorra, ugye azt tudni kell, hogy Budaörsön azért volt hosszú éveken keresztül egy stabil NB2-es első keret. Megnyertük a bajnokságot, amikor kiestünk utána, de hát volt egy ilyen osztályozó sorozat, amit nem tudtunk megfelelni. Mindenképpen akkor folytatjuk tovább a munkát és a küzdelmet azért, hogy NB2-esek legyünk újra. Mert hogy ezek szerint akkor az a stabilitás, amire Flóri is utalt, az hosszabb távon is megvan, hogy igenis ennek a városnak szüksége van rá, a szurkolóknak is szüksége van rá, és megvan annak az anyagiak is arra, hogy állandó NB2-es tagság legyen. Én úgy gondolom, hogy igen, és már elhangzott elsősorban azért, hogy tényleg szeretnénk ott ennek a kis térségi régiónak egy utánpótlás központot kiépíteni, több száz gyerek, Biatorbágy, Págy, tehát azokban a Török Bálint, azok a környező településeknek is szeretnénk egy olyan, a gyerekeknek egy olyan helyet találni, ami vonzóvá teszi számukra azt, hogy futballozzanak, illetve hát futballistákká neveljük őket. Én úgy hiszem, és hát mindenféle ígéreteink megvannak arról, hogy mellettünk fog állni a város is, az önkormányzat is, hát a szurkolók is. Akkor, hogyha most nem sikerül, de majd megpróbáljuk a következő szezonban, és szeretnénk tartósan egy jó futball centrumot ott létrehozni, ahol egy második ligás első csapat van. Tehát akkor az alkotás lehetőségei itt megvannak, úgyhogy ez sok sikert nektek és neked, Flóri, jó munkát. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen.